1927 és 1975 között működött a szegedi kisvasút, illetve szegedi gazdasági vasút. Domaszéken a közelmúltban felújították az egykori állomásépületet és kiállítást rendeztek a vasút történetéről. Most mi is felidézzük a sokakban máig nosztalgikus emlékeket keltő kisvasút történetét. A riportunkban megszólalók között lesz olyan, aki elmondja, 1936-ban utazott először a kisvasúttal. Felidézi emlékeit az a kalauz, aki 1949. szeptemberében kezdett dolgozni ezen a vonalon, és megtaláltuk azt a váltókezelőt is, aki 1975-ben utoljára engedte be Szegedre a vonatot. A Szeged közigazgatási területéhez tartozó Alsótanyára, a mai homokhátsági területekre kiköltözők követelésére építették meg a kisvasutat. Egyik ága Pusztamérgesig, a másik Ásotthalomig járt. Az első vonat 1927. február 1-én indult útjára. Közel 40 évig tervezték, hogy merre, hogyan menjen. Aztán végül 1926 márciusában indult meg az építkezés. Úgy döntöttek, hogy kisvasút lesz, méghozzá a város építi a saját tömegközlekedési rendszerének a részeként, és így a tanyai termelőket be tudja vinni a piacra, és a személyszállításban az itteni gyerekeket iskolába be tudják járatni. 1936-ban. Idősebb Kis Péter Géza ekkor utazott először a kisvasúton, 3 pengős havibérlettel járt. Hát iskolába mentem, innen Szegedre jártam iskolába, és hát kissé szokatlan idegen volt, de gyorsan egy-kettőre megszoktam, mert hát paraszt emberek utaztak rajta főként. Sok ismerős, itt is többen szálltak föl, akik piacra jártak, de volt itt, aki városi emberként itt lakott és hivatalba járt dolgozni, akit régen ismertünk. Már a 30-as években olyan napi 1000, 1500, 1800 utasról szólnak a forgalmi adatai, és folyamatosan emelkedett, egyre jobban és jobban. Ehhez hozzájárult az is, hogy Szegeden az országban elsőnek vezették be azt, hogy a szegedi középiskolákba járó diákoknak 10%-os jegyet, vagy pedig iskolai bérletet, de diákbérletet kellett váltaniuk az eredeti menetjegy 10%-áért. A kisvasút azért is nagyon népszerű lett, mert egészen a Rudolf térig, a mai Roosevelt térig járt, ahol a városi piac működött. Eredetileg a nagyvasút állomásáig járt volna ez a kisvasút. Úgy költötte volna össze a tanyavilágot a várossal. Viszont utána felmerült az igény arra, hogy mivel itt úgyis tanyai termelők vannak, és a Szegedre hordanák be az élelmiszert, tehát szegedi élelmiszerellátásában segítenének, akkor miért ne vigyék be a piacig, ami akkoriban a mai Rudolf téren, mai Roosevelt téren, az akkori Rudolf téren működött. A mai piacon a Mars téren árujukat kínálók között nem volt nehéz olyat találni, aki ha maga nem is, de szülei a kisvasúttal hordták be egykor a zöldséget, gyümölcsöt. A piacos napokon inkább kosaras volt, egyébként meg munkásjáratok is voltak, mert paprikában is azzal jártak sokan dolgozni. Barna Pál is Domaszékről járt be a kisvasúttal Szegedre. Oda hordtuk a tejet, az hozta Szegedre be, a Hodortanyai megállódon, meg abba utaztunk, ha Szegedre jöttünk abba az időben. Czibere László 1949. szeptemberében kalauzként kezdett dolgozni az akkor Szegedi Gazdasági Vasút néven működő kisvasúton. Régi fotókat is őriz, amikor még jendrasig dízelmotorokkal működtek a mozdonyok. A kisvasút nagy forgalmat bonyolított. A lépcsőn is álltak. Sokan voltak, nagyon. Szóval úgy ki volt használva, hogy amit egy mozdony terhelése bírt, annyi kocsi volt rajta, és a legtöbbször tele volt. Addig még gazdasági vasút volt, piacra bejárt a Rudolf térre, meg úgy hívták, most Roosevelt tér, és addig nagyon ott kipakoltak a termelők, nem költ sehova se vinni, ott volt a hatalmas piac a Roosevelt térre. És nagyon gazdaságos volt, tele volt minden áruval. Már 4 óra 50-kor jöttünk Pusztamér Ásotthalomról is, és itt voltunk, mert fél 6-ra dolgozni kellett, nekik odaértek.
A kisvasúton nem csak személyszállítás folyt, jelentős teherforgalmat is lebonyolítottak. Mert az első perctől kezdve felmerült a gabona, a gyümölcs, az építőanyag és egyéb termékek szállításának a lehetősége, sőt igénye. Ami viszont ennél elementárisabban is felmerült, az a trágya szállításának az igénye, ugyanis homokos területen vagyunk, és a homoki gazdálkodásnak alapvető és elengedhetetlen feltétele a jó minőségű trágya. A pusztamérges és ásotthalmi fa, valamint a dinnye szállítása mellett a trágyaszállítás is sokak emlékezetében megmaradt. Sok volt az úgynevezett úri birtokos, szőlőbirtokosok, itt a városi főtisztviselők, kocsmárosok, egyebek, akiknek néhány szőlőjük, gyümölcsösük voltak, és főleg azok engedhették meg maguknak még, hogy mert ők állatot nem is tartottak semennyit, és hát nem volt ez nagyon olcsó onnan átrakással ide trágyát szállítani, de főleg azok foglalkoztak vele. A kisvasútnak nem tett jót, hogy részben a klinikák kérésére megszűnt a belvárosi szakasz, és csak az átrakóig jártak a vonatok, de ezt még nem sínylette meg annyira a forgalom. Az 1968-as közlekedéspolitikai koncepció sok kisvasút halálát jelentette, ez egybeesett a tanyák elsorvasztásának időszakával is. 1968-ban felállt egy bizottság annak kivizsgálására, hogy bizonyítsa be, hogy hát a kisvasút üzeme veszteséges. Na most egyszerű dolguk nem volt ezzel, ugyanis a kisvasútnak az üzeme az folyamat üzemi és forgalmi adatai ezt nem indokolták, sőt az érdekessége az volt, hogy mind az elszállított személyforgalom, mind az áruforgalom tekintetében egyre nagyobb és nagyobb volt, főleg a 60-as években a forgalma a kisvasútnak, sőt a kisvasútnak a pályáját felújították, 40-50 kilométeres sebességgel lehetett közlekedni, tehát igazából semmi nem indokolta. Hát aztán utána csináltak utasriasztó menetrendet, leszerelték a darut az átrakóállomásról, az akik a kisvasúton akartak szállítani, azokat mindenféle egyéb utánajárásra kötelezték, és akkor a végén már nem érte meg. És így az utolsó 2-3 évre tényleg sikerült elérni azt, hogy már akkor nagyon-nagyon kevesen utaztak rajta, és be lett bizonyítva, hogy tényleg nincs szükség a kisvasútra. A domaszéki mezőőr Engi Zoltán az egykori vágányok helyén állva idézte fel emlékeit. A kisvasútra nekem nagyon jó emlékeim vannak, mert itt nőttem föl kb. 500 méterre a vasútállomás előtt, ami látható erdő, azon belül. Hát nagyon sokat jártunk Szegedre, sőt a vasútállomásnak a vezetőjének volt családja, avval együtt cimboráskodtunk. Jó volt abban az időben, a 60-as években, 70-ben, 73-ban vonultam be katonának, még avval vonultam be, de amikor jöttem haza 75-ben, akkor már a busz hozott haza, mert sajnos megszüntették a kis vonatot. Fehér Ferenc 15 évig járt be dolgozni Kunhalomról Szeged átrakóállomásig. Váltókezelőként 1975-ben ő engedte be az utolsó vonatot. Én szolgáltam akkor utoljára, mint váltókezelő bent, ami kisvonat bejött átrakóra. Személyszállító kisvonat. Utána még volt tehervonat, meg az ingavonatok, amikor már anyagvonatok közlekedtek jobbra-balra. Az utolsó napon közlekedő vonatról másnak is van emléke. Ingyen lehetett utazni, aztán annyian voltak, hogy lógtak a lépcsőn, még az alsó lépcsőn is álltak. De hát azzal jártak régen dolgozni is. Azon jártak dolgozni is, igen. 1976-tól 1999-ig 2 mozdony és néhány kocsi a Bebrics Lajos vasútforgalmi technikum udvarán szolgálta az oktatást. Az ottani gépésztalanok gyakorta beindították a másik társával együtt, és előre-hátra mozogtak velük az udvaron. Mert volt egy darab sín? Igen, pontosabban 2 vágány. Az egyiken a kocsik álltak, a másikon pedig a 2 mozdony. Az egyik mozdonyt és egy tehervagont Domaszék megvásárolta, a Szegedi Gazdasági Vasút Egyesület pedig megmentésükben próbál segíteni. Társadalmi munkában elkezdtük a mozdonynak és a teherkocsinak a felújítását. Ez, mivel hogy társadalmi munkában dolgozunk, és mi egyesület vagyunk, pénzeszközeink nincsenek, hanem általában szponzoroknak a felajánlásai segítségével sikerült például a jelenlegi felújítási helyére daroznunk ezt a teherkocsit és ezt a mozdonyt is, festékeket ugyanígy vásárolunk.
Domaszék önkormányzata a közelmúltban felújította az egykori állomás épületét is. Az épületnek egyharmada, az egykori szolgálati üzemi terület újult meg, és ott került kialakításra a jelenlegi kiállításunk. A fennmaradó rész, amely a valamikori szolgálati lakásnak a területe volt, a nyílászárókkal együtt fog majd megvalósulni az a maradék belső rész, amely a szolgálati lakás rész, annak a felújulása egy következő pályázatnak a keretében. Most arra pályáznak, hogy az épület előtt elhelyezhessék a felújítás alatt álló mozdonyt és teherkocsit, emléket állítva az egykor oly népszerű kisvasútnak. Önök a Kilátót, a Városi Televízió kistérségi magazinjának utolsó ezévi adását látták. Viszontlátásra!